Rugó, rugó. Jaj, de profik. Ja. Ricsi. Rugó, rugózunk, Ricsi? Igen. Kicsikém, igen. Várjál, Ricsi, ide jövök, hogy fényes. Azt a követed így fordul a Ricsi? Rugó, rugó. Rugó, rugó. Szia, kicsi. Ricsike, nézd ide föl. Ricsike, igen, gyönyörűség. Gyönyörűség. Azt a de rugózik ez a Ricsi. Jaj, de rugózik ez a Ricsike. Igen, gyönyörű. Ott a fogacska? Ricsi, nézzük meg azt a fogacskát. Nézzük meg azt a fogacskát. Mutasd azt a fogacskát. Hol az a fogacska? Hol az a fogacska? Nem mutatod? Gyönyörű. Gyönyörűség, gyönyörűség.